Sziasztok! Már jó pár videómban szerepelt a Sony DNE800-as diszkmenem, amit nagyon szeretek és nagy becsben tartok, mert bár nem a legjobban szóló CD lejátszó a flottámban, de mégiscsak egy letűnt kor impozáns darabja, egy olyan lejátszó, ami mindent kimaxolt technológiai értelemben, ami akkoriban menőnek számított, a hagyományos audio CD mellett ATRAC és MP3 kódolású CD-ket is lejátszik, az újraírható CD-ket is viszi, és természetesen CD text megjelenítésére is képes, valamint optikai digitális kimenet is van rajta, szóval még CD transportként is lehet használni. Amikor tinédzser voltam, egy ilyen cuccért kis túlzással ölni tudtam volna. Ezért gondolhatjátok, hogy milyen szomorú voltam, amikor a minap elővettem, és többé nem akart beolvasni egy lemez sem. A mai videó arról fog szólni, hogy hogyan kerekedtem felül ezen a problémán. Mielőtt könnyékig beleásnánk magunkat ebbe a Sony Discmanbe, engedjétek meg, hogy felhívjam a figyelmeteket arra, hogy ha szeretnétek még sok hasonló tartalmat látni a csatornámon, akkor ne felejtsétek el lájkolni ezt a videót, illetve iratkozzatok is fel, amennyiben ezt még nem tettétek meg. A csatornát támogathatjátok Patreonon, Paypalon vagy Buy Me a Coffee-n. Ezeken felül közvetlenül a YouTube-on keresztül is küldhettek adományokat a videóm ablaka alatti szuper köszönetgomb segítségével. A videóhoz kapcsolódó linkeket mindig megtalálhatjátok a videóim leírásában. Most pedig nézzük meg, hogy hogyan tudtam új életre kelteni ezt a játékost. Szóval, amint hallhattátok, a lejátszó csak küszködött és nyekergett, de még egy gyári préselésű CD-t sem volt képes beolvasni. Én első körben a laser pickupra gyanakodtam, hiszen az esetek nagy többségében, ha csak nincs valami mechanikus ok a háttérben, például miatt a lézerolvasófej nem képes szabadon mozogni, maga a lézerdióda szokott vagy teljesen elpusztulni, vagy a fénye meggyengülni. Ha láttátok a másik lézer csereberélős videómat, akkor tudhatjátok, hogy bár sok esetben a lézerdióda áramának a tekergetése életre keltheti a technikát, de én nem vagyok nagy híve ennek a megoldásnak, mert nincs kedvem néhány hónap múlva ugyanezzel a problémával foglalkozni, amikor majd a megemelt áram miatt véglegesen elhalálozik a lézerdióda, szóval csak is a csere jöhetett szóba. A probléma ezzel az, hogy amíg a Sony CDP-X530-as deckemhez lehet akár új pickupot is szerezni, és igazából a kínai utángyártott cucc is elég megbízhatónak bizonyult, addig egy ilyen sokkal kevésbé elterjedt típushoz már csak egy másikból kannibalizálhatjuk az alkatrészeket. Gondolom nem is kell mondanom, hogy mennyi ponton el lehet csúszni, amikor erre az útra kényszerülünk. Az én esetemben ez azt jelentette, hogy $45 fizettem ki egy alkatrészért, aminek a leírásában az szerepel, hogy not tested, ráadásul egy tunéziai eladótól, akivel kapcsolatban nem volt semmilyen korábbi tapasztalatom. Minden esetre a cserealkatrész rendben megjött, viszont a csomagolás az nem volt valami körültekintő. Először is sima folpakba volt az egység becsomagolva, holott az ilyesmiket antisztatikus zacsiban illene szállítani. A Google szerint a folpak lényege már pedig az, hogy elektrostatikusan feltöltődjön, hiszen ettől tapad. De lehet, hogy ennek valójában más az oka, minden esetre ESD védelemre biztosan nem alkalmas. A modern lézer pickupokon a lézerdióda kivezetéseit rövidre lehet zárni, általában egy óncseppel. Ez azért fontos, mert így, amikor a lézerdióda kivezetései a levegőben lógnak és nincsenek semmilyen elektronikához kötve, akkor elkerülhetjük azt, hogy egy elektromos kisülés teljesen tönkrevágja azt. Ezek a diódák általában igen érzékenyek ilyen szempontból. Tehát, hogy ezt elkerülhessük, vagy a pickup részét képző nyáklapon, vagy a hozzátartozó szalag kábelen ki van alakítva két kivezetés, amit egy kis forrasztónnal össze lehet kötni, mielőtt a diódát lecsatlakoztatjuk az elektronikáról. Na most ennél a pickupnál ez nem történt meg, tehát eleve nem szakszerűen szerelték ki a donorból, és nem szakszerűen csomagolták. A kudarc tehát szinte kódolva volt, nos mindegy, hát azzal kell dolgozni ugye, ami van.
Első lépésként be kell jutnunk a lejátszó belsejébe. Ehhez először a fedelet és a lejátszót szét kell választani, amit a zsanért rögzítő 4 csavar eltávolításával kell kezdenünk. Ezután egy csipes segítségével ki kell akasztanunk az ajtó nyitását segítő rugókat. Ez egyébként nem olyan könnyű, mert közben a fedél zsanér felüli részét a másik kezünkkel felfele kell húznunk. A fedelet ezután érdemes hátulról megtámasztani valamivel, hogy a szalagkábel nehogy túlságosan megfeszüljön és megsérüljön. Ezután ki kell tekernünk a ház felső részét rögzítő 9 csavart, amelyek egyforma hosszúságúak, kivéve az elemtartónál lévőt, amely rövidebb a többinél. Sajnos a kicsavarás közben éreztem, hogy néhány csavar nem igazán tart már, de amikor műanyagba ágyazunk fémeket, akkor szinte mindig ez történik. A műanyag az idő előre haladtával zsugorodni kezd, amíg a fém ilyet nem csinál, és ennek mindig az a következménye, hogy a műanyag a fém körül elreped. Nagyon sok vintage cucc halálát jelentik például az olyan műanyag fogaskerekek, amelyeknek a tengelye fémből van, és ahogy zsugorodik a műanyag, mindig kiderül, hogy a fém az erősebb. Na, itt is ugyanez a helyzet. Ezután a felső részt egy nylon szerszámmal leválasztjuk a ház aljáról. Mivel ezen a ponton már érzékeny elektronikával kellett dolgoznom, ezért felcsatoltam egy ESD csuklópántot, aminek a másik végét a hálózati földelésre csiptettem. Arra is kiváló alkalom nyílt, hogy leellenőrizzem, hogy valóban azt az alkatrészt rendeltem-e, ami ebbe a konkrét Discmanbe való, mivel ennek a miniatűr futóműnek elég sokféle iterációja van, és a csatlakozók eltérhetnek, de hála Istennek ez teljesen azonosnak bizonyult. 2 csatlakozót kell a fő panelről lecsatlakoztatnunk. Ezek valószínűleg a szervomotorok tápellátásáért felelnek, esetleg a fej végállás kapcsolójának a jelét szállítják. Mielőtt a szalagkábelt is lecsatlakoztattam volna, rövidre akartam zárni a lézerdióda kivezetéseit, mert ugye nem lettem teljesen biztos abban, hogy a cserealkatrész működni fog, ezért felszerettem volna készülni arra is, hogy az eredeti futóművet vissza kell építenem. Mivel az eredeti egységben található dióda azért adott magáról némi életjelet, ezért a legrosszabb esetben a diódáram feltekerése B-tervnek azért még szóba jöhetett. Ahhoz, hogy a szalagkábel azon részéhez hozzáférjek, amit forrasztani kell, óvatosan le kellett választanom azt a ház aljáról, amihez hozzá volt ragasztva. Mivel az ilyen lejátszókban sok a miniaturizált és törékeny alkatrész, ezért az ilyesmit nagyon türelmesen és óvatosan kell csinálni. Érezni kell, hogy mekkora erő kell ahhoz, hogy csak a ragasztó engedjen, és ne a szalagkábel szakadjon el. Ezt egyébként egy kis izopropil alkohol segítségével meg lehet könnyíteni, de nem akartam teljesen eltávolítani a ragasztót is, hogyha nem muszáj, hogy az új pickup szalagkábele is megtapadjon majd a ház alján. Ezután a futóművet átfordítottam, hogy hozzáférjek a dióda kivezetéseihez, és ezeket össze is kötöttem egy kis forrasztónnal. Így már a szalagkábelt is biztonságosan le lehetett csatlakoztatni a fő panelről. Magát a panelt egy csavar kitekerésével tudjuk teljesen eltávolítani a ház aljáról. Egy kicsit megnehezíti a szalagkábel lecsatlakoztatását, hogy a kijelző felé menő szalagkábel is le van ragasztva a ház aljába. Mivel nem akartam kockáztatni, hogy megsérüljön, ezért ennél a pontnál egy kicsit trükközni kellett. Mielőtt a cserealkatrészt beépítettem, a szán tengelyét izopropil alkohollal megtisztítottam, és kentem rá egy kevés fehér lítiumos zsírt is. Ezután jött a beszerelés.
Miután a szalagkábelt csatlakoztattam, eltávolítottam a rövidzárt is a lézerdióda kivezetéseiről. Természetesen ezt annó én forrasztottam le, mikor az alkatrész megjött, mert nem volt időm rögtön beépíteni, de ahogy korábban mondtam, erről az eladónak kellett volna gondoskodnia, mielőtt kiszerelte azt a donorból. Az összeszerelés után jött egy gyors teszt, és a lejátszó életre kelt. A hangok alapján el is kezdte lejátszani a lemezt. Ellenben a kijelző halott volt. Ekkor persze teljesen levert a víz, hogy valahogy mégis sikerült megsérteni a kijelző szalagkábelét. Szerencsére hamar rájöttem, hogy a szalagkábel csak kicsúszott a kijelző panelon található csatlakozóból, szóval nem kellett vele más csinálni, mint szétszedni a kijelzőt és újra csatlakoztatni a szalagkábelt. És ha már amúgy is szét kellett szednem, alaposan portalanítottam is a kijelzőt, valamint a fedél ablakát. Ezután már csak össze kellett rakni a lejátszót, és jöhetett a végső teszt. Érdemes arra figyelni, hogy a csavarokat ne húzzátok meg nagyon, mert könnyen ledarálhatjátok a menetet. És amint a képeken is láthatjátok, a lejátszóm újra boldog, és remélem az is lesz még egy darabig. Zárszóként még annyit mondanék el, hogy amikor megérkezett ez a lejátszó egy angol eladótól, akkor bele volt folyva az aksi. Ezt a legjobb tudásom szerint ecettel és izopropil alkohollal kipucoltam. De az élesebb szemű nézők megfigyelhették, hogy nem emeltem fel a főpanelt, és a ház alján még mindig volt némi nyoma az aksiból kifolyt kemikáliáknak. Nos, ez amúgy hiba volt, és a végső összeszerelés során természetesen ezt ki is takarítottam. Az aksikból és az elemekből kifolyó kémiai anyagok brutális pusztítást tudnak végezni az elektronikában, és hogyha ilyennel találkoztok, azonnal alaposan ki kell tisztítani, és amint láthatjátok, a legeltugottabb helyekre is képes ez a szmötyi befolyni. Simán lehet, hogy annak a néhány csepp anyagnak a gőzei okoztak valami kárt a gyári futóműben, ami miatt egy idő után feladta a harcot, annak ellenére is, hogy azért nincs napi használatban ez a lejátszó. A tanulság, mint mindig, hogy soha ne hagyjatok benne elemeket vagy aksikat ezekben a cuccokban, ha hosszú időn át nem használjátok őket. És ennyi mára, ha meg szeretnétek osztani a véleményeteket ezzel a videóval kapcsolatban, akkor azt megtehetitek a videó alatt, vagy a csatornám Discord szerverén. Köszönöm a figyelmeteket, nem sokára újra jelentkezem.